Egy uniós pályázat keretében nemrég közös nagy megbeszélést tartottak a közösségi házban az önkormányzat és a helyi fiatalság képviselői. Mi is volt ez pontosan? Május 14-én szombaton került sor a Hallasd a hangod elnevezésű programunkra, melynek keretében meg tudtuk hallgatni a helyi fiatalokat, és összetudtuk őket hozni, hogy egy beszélgetést folytassanak helyi döntéshozókkal. A rendezvényen a döntéshozói oldalról Tarjáni István polgármester úr, Mohácsi István ifjúsági tanácsnok, illetve én személy szerint ifjúsági koordinátor vettünk részt. Körülbelül olyan 20-25 fiatal tudta elmondani három témakörben a véleményét. Ez a három témakör a következő volt: az ifjúsági ház és ifjúsági programok, közösségi terek kialakítása, szabadtéri közösségi terek fejlesztése, új ötleteket meríthettünk arról, hogy hol legyenek ilyenek kialakítva, illetve a meglévőket hogyan tudnánk fejleszteni. És a harmadik témakör az pedig a közlekedés, illetve közbiztonság helyzete ifjúsági szemszögből Biatorbágyon. Milyen eredményekre jutottak? A fiatalokat leginkább a Biatorbágyi ifjúsági ház fejlesztése érdekelte. Ezzel kapcsolatban egy nagyon fontos megállapításra tudtunk jutni, hogy a fiatalok szeretnék azt, hogyha az önkormányzat egy új helyszínt ki tudna jelölni ifjúsági háznak, és valószínűleg a közeljövőben ezzel kapcsolatban eredményeket is fogunk tudni közölni. A közösségi terek fejlesztésével kapcsolatban még a fiatalok kértek bennünket arra, hogy új kisebb közösségi tereket tudjunk létrehozni. Gondoltak a viaduknak a környékére, ott sajnos jelenleg kevés pad van, illetve a főtéren szeretnének még további fejlesztéseket. Polgármester úrral megígértük a fiataloknak, hogy meg fogjuk vizsgálni ezeket a lehetőségeket, és igény szerint minél előbb támogatni szeretnénk az elképzeléseket. Az ifjúsági programokkal kapcsolatban szeretnék a fiatalok, ha több lendületes fiatalosra belőadó tudna koncerteket tartani Biatorbágyon. Ezek mellett fontos téma volt a közbiztonság, illetve a közparkoknak a fejlesztése. Ezzel kapcsolatban el tudtuk mondani a fiataloknak, hogy egy fontos beruházás fog elkezdődni idén, a skate park beruházás. Nagyjából itt egy 40-50 millió forintos keretösszeggel fog tudni megújulni ez a skate park. A beszélgetésünknek egy fő tematikája volt még a közlekedésnek a helyzete Biatorbágyon. A fiatalok alapvetően pozitívnak értékelték azt, hogy van már éjszakai járat, melyet az önkormányzat a viabusz keretein tud finanszírozni, illetve elmondták azt, hogy a zebráknak az állapota az, ami véleményük szerint a jövőben megoldásra vár. Itt polgármester úrral tájékoztattuk a fiatalokat, hogy az idejében több zebra is meg fog tudni újulni. Nagyon-nagyon tartalmas és jó volt ez a beszélgetés. Én személy szerint rendkívül sokat tudtam inspirálódni ebből. Én szeretném azt, hogyha 3 havi, 6 havi rendszerességgel tudnánk találkozni, és plusz fiatalokat tudnánk bevonni a közös gondolkozásba.